napot kívánok mindenkinek! Ma a Brooklands Múzeumban teszünk egy rövid kirándulást. A Weybridge-től délre található Brooklands Múzeum volt a brit motorsport és repülés szülőhelye. Ez a 32 hektáros terület tele van történelemmel. Megismerhetjük azoknak az embereknek a történeteit, akiknek volt bátorságuk szembeszállni az elvárásokkal. Brooklands 1907-es létrehozásától kezdve a két világháborún át a 20. század nagy részében a sebességrekordok megdöntésének, az autóversenyzésnek, a tudomány és a technológia fejlődésének középpontjában állt. És ez az a hely, ahol több ezer repülőgépet építettek, teszteltek és repültek. Itt mindenki hozzáférhet a történelmi autók, repülőgépek, motorok, kerékpárok és műtárgyak gyűjteményéhez. Megismerheti a Concordot, a Bluebirdöt, a Napier Railtont, a Wellington bombázót, a Spitfire-t, a pattogó bombát, az első engedéllyel rendelkező női pilótát, a Forma 1-et és a többszörösen díjnyertes interaktív repülőgépgyárat. A brooklandsi helyszín volt az első motorversenypálya a világon, és ez az a hely, ahonnan egy angol először szállt fel repülővel. A helyszínen található változatos repülőgépgyűjtemény teljes mértékben bemutatja Nagy-Britannia büszke repülési örökségét, csak úgy, mint a gépjárművek hatalmas választékát. Több mint 30 különböző típusú repülőgépet fedezhetünk fel, és akár meg is nézhetjük az eredeti brooklandsi versenypálya legmeredekebb szakaszát. Ha ez nem elég, egy kisebb összegért részt lehet venni egy egyedülálló Concorde élményen. Ez egy izgalmas múzeum, ahol a látogatók élvezhetik a teljes Concorde élményt. A fedélzeten van egy kiállítás a Concorde hátuljában, amely végigvezet a repülőgép történetén, majd leülhetünk, hogy a technológia révén megtapasztalhassuk azt a csodát, amely egykor az ég diadala volt. A British Airways Concorde kapitánya fog beszélni, miközben látható, hogy a sebességmérő eltalálja a Mach 2-t. Ez volt az első repülőgép, amely 100 utas szállított kétszeres hangsebességgel. A Concorde a valaha épített egyik legikonikusabb repülőgép, amely ötvözi a stílust és a luxust a kiemelkedő mérnöki bravúrral. A Delta Golf volt az első brit gyártású Concorde, amelyet a prototípusokból fejlesztettek ki a végső terv elkészítéséhez. Ezt a repülőgépet a légitársasági szolgáltatásokhoz szükséges munkák engedélyeztetésére használták. Soha nem használták kereskedelmi forgalomban, de a világ minden táján repültek vele, hogy új útvonalakat teszteljenek és a nemzetközi légitársaságok eladásait vonzza. Brooklands központi szerepet játszott a Concorde Projectben. Ez volt a helyszíne a brit és a francia repülőgépipar első találkozójának, amelyen a Concorde Project elindult. A gyártás megkezdése után a repülőgépek majdnem egyharmada Brooklandsban készült,
majd az Egyesült Királysági Filtonba vagy a franciaországi Toulouse-ba szállították végső összeszerelés céljából. A Delta Golf 7 évig repült, 1974. február 13-tól 1981. december 24-éig. 1981. karácsony estéjén történt utolsó landolása után a Delta Golfot kezdetben üzemképes állapotban egy filtoni hangárban tárolták. 1984-ben a British Airways megvásárolta a repülőgépet, és a flotta alkatrészeinek forrásaként használta. A Delta Golfot 2003-ban felajánlották Brooklandsnak, és a repülőgép főbb részeinek 2004. júniusában történő leszállítása után egy 2 éves helyreállítási projekt kezdődött, hogy a GBBTG, vagyis a Delta Golf visszanyerje korábbi dicsőségét. 2006. július 26-án a Delta Golfot Michael Kent herceg nyitotta meg a nyilvánosság előtt a Brooklands Múzeumban. ...1909. október 29-én pénteken a francia Louis Pelham és Farman kétfedelű repülőgépe hajtotta végre az első hivatalos motoros repülést Nagy-Britanniában. Ez a különleges esemény 20 000 embert vonzott,
és ez volt az első nyilvános repülő bemutató Brooklandsban. A versenypálya a helyi földtulajdonos Havelock King ötlete volt. Hatalmas mérnöki bravúr. A pálya 9 hónap alatt készült el, és elnyelte az összes személyes vagyonát, amely ma körülbelül 16 millió fontnak felel meg. Az eredeti betonpálya 4,4 km hosszú volt, 30,5 méter széles mindkét végén, a dőlésszög néhol elérte a 30 métert. ...1907-ben Brooklands adott otthont a világ első 24 órás motoros versenyének, közvetlenül a megnyitása után. A pálya megvilágítására 300 vasúti lámpát használtak. Selwyn Edge 2545 km-t tett meg 106 km/h átlagsebességgel. Brooklands tömeges kerékpáros eseményeknek is adott otthont, és számos motorkerékpár rekordot döntöttek meg itt. Ebbe beletartozott George E. Stanley is, aki 1912-ben megdöntötte az 1 órás rekordot Singer motorkerékpáron, és ő lett az első, aki 350 köbcentiméteres motorkerékpárral több mint 97 km-t tett meg 1 óra alatt. Autóval 1913-ban Percy Lambert volt az első ember, aki 161 km/h feletti sebességgel haladt. Tragikus módon az év végén életét vesztette, amikor megpróbálta megdönteni saját rekordját. Egy áramvonalas koporsóba temették el, ami hasonlított az autójához. ...1929-ben Violet Cordery, brit autóversenyző és húga Evelyn 4,5 literes, 4 üléses Invictiával 30 000 mérföldet tettek meg kevesebb, mint 30 000 perc alatt, ami körülbelül 20 nap és 20 óra.
első világháború alatt a telephelyet a hadihivatalnak rekvidálták, repülőkiképző központoknak, valamint repülőgépgyártásnak adott otthon. A második világháborúban a Vickers és a Hawker cég kizárólag katonai repülőgépgyártásra használta. Összesen 3012 darab Hawker Hurricane Nagy-Britannia legsikeresebb vadászrepülőgépe épült Brooklandsben. A Brooklands repülőgépgyár egy magával ragadó környezet, amelynek hangárjában a factory floor autentikus gyári hangulatot idéz. Lehetővé téve a látogatóknak, hogy saját maguk is kipróbálhassák a repülőgép építési készségeiket. A kiállítás középpontjában a Loch Ness tóból kimentett Wellington bombázó áll, valamint a gyári alkalmazottak munkától távoli életére összpontosít. A bádogos üzemben el lehet készíteni egy saját fémrepülőgépet, vagy az emeleten, az interaktív állomásokon repülőgép tervező is lehet. Ha tetszett a videóm, iratkozz fel a csatornámra, és tarts velem legközelebb is. Sziasztok!